Sziasztok! Ahogy látjátok, most már egyre szebb az idő, úgyhogy megpróbálunk egyre többet kint lenni. Még csak 10 óra van, de már ilyen szépen süt a nap. Már körülbelül 15 fok van. És most, hogy már nincs hideg, Leila valószínűleg újra el fog kezdeni futni. Legalábbis, ha a térde engedi. A hétvégén valószínűleg megyünk Dortmundba, de arról egy külön részt szeretnénk, hogyha összejön annyi felvétel. Van egy exchange studentes csoport, ahova hát szoktuk írni az ilyen közös tevékenységeket, hogy ki mit szeretne csinálni, és akkor lehet csatlakozni hozzá. És legtöbbször írják, hogy mennek focizni, kosarazni, stb. És olyan szép idő van, hogy úgy döntöttünk, hogy kihasználjuk ezt a lehetőséget. Mivel én nem nagyon tudok kosarazni, ezért én eljöttem kerózni, Leila pedig csatlakozott hozzájuk, és elment kosarazni. Ugye említettük már, hogy errefele elég sok a szélerőmű, ami azt jelenti, hogy nem nagyon lehet elkerülni őket. Márpedig, hát nekem legalábbis nem a kedvenceim, mivel hát elég félelmetesek. Szóval így mellé áll az ember és elég kicsinek érzi magát. És szerintem még ez hozzáad az is, hogy mozognak. Hát igen, erről majd szeretnénk egy külön részt, hogy mégis milyen fajta szélerőművek vannak, és hogy mit tudnak ezek. És hát szerintem lesz lehetőségünk ezt bemutatni, mivel, hogy látjátok, mögöttem is, előttem is, távolban is. Ezen kívül szeretnénk még egy videót majd az ilyen út körüli bicikli úttal kapcsolatos, úthasználattal kapcsolatos érdekességekről, mivel abból is jó pár van, és egy nagyobb részét tapasztaljuk itt. Szóval ugye említettem, hogy mivel szép az idő, most már egyre többet vagyunk kint, és egyre több ilyen programot szervezünk. Úgy döntöttünk, hogy kijövünk úszni a Vader folyóhoz, de hát kicsit hideg. Szóval azért ilyen úszóvíz alatti hőmérséklete, de néhányan kipróbálták azért, de valószínűleg fél évben lesz még lehetőségünk idejönni, és valószínűleg ki is fogjuk ezt használni. Meg egyébként rengeteg hely van, ahova lehet menni. Például belvárosba. Majd látok róla klippet, hogy a folyó partján mindenki hozzá a kis törölközőjét, és gyakorlatilag mint egy szavastrandot kihasználják.
Ilyen volt a tóban, vagy folyóban úszni? Igazából nagyon jó idő volt, csak... Szóval hideg volt a víz, de az nem zavart volna, hogyha tudok úszni, csak nagyon-nagyon erős volt a sodrása. És így konkrétan, ha elkezdtem úszni, akkor hátrafelé haladtam. Szóval igen. A héten sikeresen megírtunk egy német vizsgát. Ugye márciustól kezdve még itt nem kezdődött el a normális tanév, csak egy úgynevezett crash course-on vettünk részt, ilyen intenzív német kurzus volt igazából. Heti 4x4 óra. A héten szerdán vizsgáztunk belőle, meg igazából egy meglepetés szóbeli volt hétfőn, arról igazán nem szóltak, csak elkezdték kérdezni a kérdéseiket, de igazából elég könnyű volt, szóval nem volt probléma. És aztán szerdán megírtuk a tesztet, és tegnap meg is kaptuk az eredményt, és mindkettőnknek sikerült, szóval igen. Yay! Ennyi. A héten egy páran ugye elmentünk rendulni Dortmundba, hát Sanyinak ez sajnos kimaradt, mert nem kapta meg a szemesztertikitet. Ugye ez egy olyan jegy, amivel a fél év alatt ingyen utazhatunk szinte mindenféle tömegközlekedési eszközzel, nyilván ennek vannak feltételei, meg határai, de igazából ebben a tartományban ezt ki tudjuk használni. Ugye majdnem egy időben adtuk le, de neki még így nem jött meg nekem, mert amint egy hete megérkezett a jegy. Szóval ugye beszéltem a többiekkel is, van, aki szintén még csak a héten küldte a pénzt, illetve a szükséges okmányokat, és ő már megkapta egy ilyen 3 napon belül, szóval valami. Igazából túl sok mindent nem tudtunk csinálni, mert egyrészt húsvétpéntek volt, ami azt jelenti, hogy még az is zárva volt, ami alapból nyitva lett volna, másrészt Dortmundban valószínűleg magasabb a korona esetek száma, mert itt úgy van, hogy nem országosan az egész minden városra ugyanazok a korlátozások vonatkoznak, hanem ez az esetszámtól függ. És ugye Paderbornban eléggé hát kevés lehet az esetszám, nem tudok hivatalos adatokat, de itt szinte minden nyitva van, ha korlátozásokkal is, de már tudunk boltokba menni. Viszont Dortmundban a múzeumok sem voltak nyitva, amiket kinéztünk, ezt amúgy útközben realizáltuk, hogy amúgy így jó, hogy kinéztük, hogy hova kellene menni, csak azt nem néztük meg, hogy nyitva vannak-e, és nem is húsvétben nem voltak nyitva, hanem a korona miatt. Igen, ennyi volt a hétre, azt hiszem, és majd jövő héten folytatjuk.